Látod, látod. Merci beaucoup. Felé. Hova? Hova? Ezt a motorost kell követni. Na végre. 1 óra késéssel csak eljött, látod? Igen, Lehet, hogy már itt volt több. Nem, Afrika ilyen. 10 óra, az 11 óra. Mondtam neked, hogy oké lesz, az csak várni kell. Laci megint popos. Ezt annyira nem vártunk rá, hogy mindenkit boldog-boldogtalan De nem hallom, mindenkit kérdezgettem. megkérdeztem, de nem hagyom magamat, látod? Azt mondod, neked nem kell idegen segítség. Hát dehogy nem kell, hát mármint olyan értelemben, hogy hát hogy én magamtól kérdezem meg, vagy keresem meg a pénzét. Hát de nem. Nem jön sem, inkább azt nézem. Nem ilyen. Hát te vezet. Segítsél már vezetni nekik a szakkamerát. Na ezért nem kameráztunk eddig. Jó, rendben. Mindenki hallja. Jó. Jó. Na mindegy, megyünk utána. Erre jöttünk volna ugyanígy. Ezt már megtudtuk, nem? Ezt már legyalogoltuk közben. Az előbb megnézzük. Te is csatoltad magad. Így most lehet az egészet legalább. Veszem is. Alig van felvételünk. Nekem valami legyen. Így vannak az útszélén. Ezek a fekvőrendőrök egyre sűrűbben. Ezek mind voltosok. Itt jobbra kell menni. Hát majd megyünk utána. Ha, tudja. És megint jobbra. Hát könnyű neki motorral. A stoptábla, azért az nem jelent semmit. Na jó, majd átmegyünk majd. És ott már híd. Itt gyalogoltunk végig az előbb kocsik között a parkolóban. Allianz Hungária biztosítóval. Milyen nevetséges, itt van az Allianz. Látszik, hogy ezek mind a nagy multik. Mert itt sétáltunk el. Még nem lehetett volna tényleg feljönni, mert akkor nem mennyi Toyota. Most megyünk fel a hídra. Tiszta Toyota minden. Itt van a Niger River. Most mentünk rá a hídra. Folyó jobbra. Folyó balra. Folyó Laci fejével. Van forgalom bőven. Ó, nagy folyó. Ó, de jó kellemes levegőben. Meleg. Hát mert le van húzva végre az ablak, és hát kapunk egy kis levegőt. Hát meg a folyónak a hűvössége. Nézd a két motorot. Ez a valódi Afrika. Na már húzza is fel persze, az ablakon. húzatot nem akarok. Szép megy a fejem. Senki nem akarhat olyat. Nézd, ott van a másik híd. Mutasd meg a másik. Milyen rajcsicsákot küldött értünk mi. Rajongő annál, hogy ő jön. Nézd meg ezt. Rajong annál, hogy ő jöjjön el, mint Mohamed. 40 éves Mohamed. És mutatta, hogy a kövér Mohamed. Ja, mutatta mi? Hogy a nagy darab Mohamed. Muszlim, úgyhogy és itt jobbra. Egy sörre nem kell. Nem hiszem azt. És itt jobbra elmentünk volna, hogyha nincs a csicsákó. Ugyanígy jöttünk volna itt, hát valahol itt. Itt már mondjuk pánikoltál volna. Hát be kell húzódni. Jön neki oda be. Tout droit,
Oké. Milyen? Menni tovább egyenesen, nekik muszáj jobb menni. De itt jobbra, nem? Nem, azt mondtad. Nem egyenesen? Jó, jó azt mondta, csinálod. túlra áll. Nem jöhet itt, mert rendőr van, érde, hogy kell jönniük nekik. Hol van? Ott van? Menjél ki, mert szól a rendőr. Ne húzd. Lassan Egyenesen megy. még mindig vajon? Lassan, mert... Nézzet, hogy mit mutat. Nézzet, hogy mit mutat. Hát nézd. Balra, balra. Balra? Aha. Biztos? Igen, mutatta. Ismeri. Ezen átkelni. Olyan, mint a izémennél. Keresztél. Hangyaboly. Lapul. Van söröző kocsmár. Ez már olyan ritkán terület látni. Egy klub. Ó, ide. Jó, hogy nem jöttünk. Ez ilyen... Jó, hogy nem jöttünk, ugye? Az olyan környék. Földút az természetes. Hát ez a város. Danyajaga. Megérkeztünk. Csapó vége.